Szia Tamás! Szia! Köszönöm, hogy eljöttél és beszélgetsz velem a Medihealth biztosításodról. Én örülök. Talán nagy szavak, de mennyiben változott meg az életed, amióta egészségbiztosításod van? Mennyiben mások a mindennapjaid? Nézd, szerencsére a mindennapjaim annyiban nem változtak, mert nagyjából úgy egészségesnek gondolom magamat, és előtte is tudatos ember voltam egészség szempontjából, tehát mentem éves ilyen vizsgálatokra. Amiben megváltozott, az ezeknek a minősége. Az, hogy ezt sokkal elérhetőbb lett, sokkal gyorsabb lett, modern, normális körülmények között kedves emberek közé megyek, és teszik ezeket az éves vizsgálatokat meg. Ezek szerint használtad már a biztosítást. Igen. Elmondanád esetleg a legutóbbi vagy a legjobb tapasztalatodat? Használtam a biztosítást, ez úgy kezdődött, hogy miután megkötöttük a biztosítást a Medihealth-el, akkor tájékozottam arról, hogy miket tartom, sőt, már előtte tájékozottam. Kiválasztottuk, hogy melyik biztosítási csomagot szeretném én, és abban benne volt egy szűrőprogram, ami számomra fontos, mert hiszen azzal lehet elindulni, hogyha az ember úgy nagyjából egészséges, akkor csináljon éves szűréseket. És elmentem, kiválasztottam, hogy melyik klinikára szeretnék menni, ami jó ebbe, hogy ki lehet választani, hogy hova szeretnél menni. Mennyire volt egyszerű az ügyintézés? Egyszerű volt, az igazság, hogy én most voltam így először ilyen szinten kapcsolatban a Magyarországon magánegészségüggyel, és nagyon egyszerű volt, mert készségesek, mert látszik, hogy a pénzért az ember kap egy jó szolgáltatást. Megmondom, mennyire volt egyszerű. Kapcsolatba léptem először a Medihealth-el, és őtőlük kértem tanácsot, hogy hova fordulhatok. Tehát ajánljanak ők, mert én csak szűrővizsgálatot szeretnék menni, és ajánljanak ők egy helyet, ahova gondolják, hogy menjek el, mert végülis nagyjából mindegy, hogy melyik kórházban megy, vagy klinikára az ember. Ők ajánlottak, én vettem. Én nem, és utána nem csak, hogy ajánlottak, hanem össze is kötöttek az ügyintézővel, ez a CMC déli klinika, összekötöttek az ügyintézővel, aki kapcsolatba lépett velem. Tehát az egész sokkal gyorsabban történt, mint ahogy én, mintha magam csináltam volna, pedig nem gondolom magamat egy ilyen lassú embernek, aki ezeket halogatná. És fölhívtak telefonon, és mondták, hogy az én biztosítási csomagomban milyen szűrővizsgálatok vannak benne, ami már akkor tetszett, hogy változtatni is lehetett dolgokat. Tehát kivettünk, mondok egy példát, én EKG-n voltam azelőtt 1-2 hónappal, és ebben a szűrőcsomagban benne van az EKG, és mondtam, hogy én nemrég voltam EKG-n, mint szűrés, és lehetne kicserélni valami másra. És már megmondom őszintén, nem emlékszem, hogy mire cseréltük ki, de valamire ki lehetett cserélni, és akkor egy másik szűrést, igen, és egy másik szűrést csináltam. Ezek szerint csak szűrésre használtad a biztosításodat? Nem. Na, ennek a folytatása ennek a szűrésnek, hogy többek között, hát én már nem emlékszem, mik voltak benne, volt valami belgyógyászati vizsgálat, vérvétel, és akkor volt hasi ultrahang. És hasi ultrahangon találtak epekövet. Epekövet találtak, az epekövet, meg polipot, meg mit tudom én, ami soha nem csinált nekem semmilyen gondot, azt sem tudtam, hogy a világon van. De ott megtalálták, és akkor ott elküldtek, emiatt, hogy ott epekövet találtak, ugye az nem feltétlenül, azt hiszem nem feltétlenül jelenti azt, hogy egyből műteni kell, hanem hogy akkor menjél el, már nem emlékszem, belgyógyászati konzíliumra kellett utána mennem, és utána ő küldött talán a sebészhez, és úgy döntöttek, hogy ezzel nincs mit tenni, mert én olyan típusú, rengeteg kis apró kő volt benne, meg ott volt egy polip, meg azt mondták, hogy ha ezt most várok, lehet, hogy sokáig nem fog semmi történni, és akkor egyszer csak majd valami elzáródik, és az nem jó, úgyhogy inkább ezt tervezetten kellene megcsinálni. És innen indult el az, hogy akkor oké, hogyha ez van, és a sebész is azt javasolja, meg a belgyógyás is azt javasolja, meg az orvos, aki az ultrahangos orvos is ezt mondja, akkor jó, akkor ezt meg kell csinálni. És ezekkel a javaslatokkal először árajánlatot kaptam a kórháztól, hogy mennyibe kerül a műtét, és azt az árajánlatot kellett az összes ilyen dokumentációval, tehát nem csak az árajánlatot elküldeni, hanem azt, hogy ez hogyan történt, hogy akkor az ultrahang, vizsgálat, a belgyógyászat, a sebészet,
ezeket mind el kellett küldeni a Medihealthnek. És talán egyszer fölvették velem a kapcsolatot, voltak még apró kérdések, egyeztetni kellett dolgokat, hogy akkor ezt pontosan mikor találták meg, hogy találták meg, és talán 2 hét se telt bele, és megvolt még talán annál is kevesebb, megvolt az engedély arra, hogy a biztosító elfogadta ezt az árajánlatot. Az én általam választott kórházba, az én általam választott orvossal, azt az árajánlatot, amit küldtek, minden további nélkül Ezért ez a elfogadták. fajta időintervallum és rugalmasság nem annyira megszokott sajnos az állami berkekben. Igen, én hallottam, én akkor elkezdtem, én nem tudtam pontosan, hogy sikerülni fog-e ezt ezzel a biztosítással megcsinálni, vagy nem. És elkezdtem kérdezősködni barátoktól, hogy mi van akkor, hogyha valakinek epeköve van, és nem csinál semmit az epekő, mi van, hogyha nem csinálok egyáltalán semmit ezzel a dologgal, vagy mi van, hogyha állami úton akarok. Hát olyan számokat hallottam, hogy ilyen 6 hónaptól 1 évig is van váró. Ugye ez nem egy akut műtét. Így van. Azt mondják, hogy akkor műtik meg az embert epekővel, hogyha éppen haldoklik már, mert a hashártyája is begyulladt és elzáródott minden, akkor bekerül az ember egy epegörcsel, vagy valamivel a mentővel a kórházba, és akkor megműtik. Egy ilyen helyzetben az emberben van egy csomó bizonytalanság, meg kérdés, és ez szerintem végtelenül megnyugtató, hogyha több orvos egybehangzó véleménye oszlatja el Igen. ezt a fajta bizonytalanságot benned. Ha még az idő is a te barátod és a segítségedre van, az csak egy plusz. És akkor, ha jól sejtem, viszonylag hamar le is zajlott a műtéte. Tulajdonképpen igen, és ez is velem egyeztetve volt. Lehetett volna akár még hamarabb is, de ez valahogy az év vége előtt volt, és akkor decemberben, még decemberben azt hiszem meg lehetett volna a műtét, de akkor én kértem egy kis halasztást, hogy legyen inkább január elején, és így, emlékszem, január 10-én talán mentem be a klinikára, és nem voltam ott 24 órát se. Tehát, hogy 10-én bementem, vártak ott, kedvesek voltak, egy csodálatos szobát kaptam, amiben úgy éreztem magam, mintha bármelyik, amikor azt mondjuk, hogy hát nyugaton így néznek ki, akkor na, ilyen volt a szoba. Egyedül voltam, ez egy 2 ágyas szoba volt, de egyedül voltam benne, egy tiszta, kulturált zuhanyzóval, televízióval, internettel, szóval még dolgozni is tudtam. És délutánra mentem be, délután volt a műtét, olyan 2 órakor bementem, én az utolsó, amire emlékszem, hogy 3-4-kor láttam az órát a műtőben, mindenki nagyon kedves volt. Utána este felébredtem az ágyamban újra, és egy laparoszkópiás műtét volt, és kivették, és utána volt egy nővérke, aki szintén nagyon-nagyon kedves volt, és szinte csak velem foglalkozott, és odafigyelt rám, és fájdalomcsillapítót adott, és inni adott az elején, amíg úgy magamhoz tettem. Magyarul, Tehát, ahogy ennek zajlania ahogy ennek kellett, zajlania. a nagykönyvben. És utána másnap reggel fölkeltem, akkor már kiengedtek, fölkelhettem, elkísértek a mellékhelyiségre. Tehát nagyon vigyáznak is a betegre, és nagyon olyan úgy érzi az ember, hogy igen, törődnek vele. Már akkor megreggelizhettem, isteni finom reggel, az amikor azt mondják, hogy kórházi reggeli, hát olyan reggeli volt. Utána viszonyban sem volt. Nem, és utána, és a weboldalon a műtét előtt egy héttel talán folyamatosan kapcsolatban volt velem a kórház. És mindent kérdeztek, és hogy milyen igényeim vannak. És többek között az étkezési igények, egy étlapról ki lehetett választani, mit akarok ebédelni. És akkor az meg is jött az ebéd, és nagyon-nagyon finom volt, és akkor már jobban is voltam, ugye ez már a déli órákban volt, de reggel 10 órakor megjött a professzor, aki műtött, kivette a csövet, ugye ilyenkor van egy ilyen cső a hasban, mondta, hogy minden rendben van, mehetek. Tehát, hogy én kevesebb, mint 24 óra volt a bentlét. Magyarul szinte minden aspektusa a nagykönyv szerinti jó élmény volt, nem volt semmi gond. Az égvilágon semmi. Utána is úgy végigkövették a dolgot, hogy megmondták, hogy mikor kell visszamennem. Visszamentem varracedésre, akkor volt kontroll, varracedés, tehát hogy az egész végig lett követve. Nagyon örülök, igazán örülök, hogy ilyen kellemes élmény Köszönöm. volt egy nem túl kellemes témában, de hát minden rendszerben emberek dolgoznak, és persze bárhol csúszhat a gépezetbe. Volt esetleg valami kevésbé csodás, kevésbé könyvszerű, nagy könyvszerű élményed a biztosítással? Nem. Egyelőre azt mondom, hogy nekem nem volt. Vannak olyan ismerőseim, akik használnak biztosításokat, és akkor ő nekik van néha, igen, más biztosításokat, és akkor nekik ott vannak néha
problémáik. Azt gondolom, hogy ahhoz, hogy az ember egy biztosítást jól tudja használni, egy ilyen egészségbiztosítást, ahhoz az kell, hogy ismerje magát a terméket, amit megvásárolt. Tehát én megvettem egy terméket, amit először tanulmányoztam, hogy mi az. És utána pedig megértettem, hogy hogyan kell felhasználni azt. Egyébként a mai napig tanulom. Tehát vannak hibák, amiket én elvétek. De azok az én hibáim, mert nem tanultam még meg rendesen. Mondok egy egyszerű példát. Ebben a biztosításban a gyógyszereket is visszafizetik. Tehát, hogyha nekem utána, miután például a műtét után hazamentem, és kötszereket kellett vásárolnom, meg az véralvadásgátlót, ezeket nevemre kellett, felírt az orvos, és akkor a nevemre kellett kérni a számlát a gyógyszertáron. Ez egy egyszerű papírt kitölt az ember számítógépen, és aláírja, de tényleg mindent elektronikusan meg lehet csinálni, beküldtem a biztosítónak, és pár nap alatt visszafizették a pénzt. De ez miért történt? Mert azelőtt megtanultam, volt egy másik, szintén a biztosítóval kapcsolatban, elmentem a szűrővizsgálatok során, fölírtak nekem egy gyógyszert, amit nem írt oda az orvos az ambuláns lapra, hogy pontosan milyen gyógyszer, csak azt írta, hogy vegyem be egy fájdalomcsillapítót. És vettem egyfajta fájdalomcsillapítót, de azt nem fizette vissza a biztosító, mert nem volt odaírva. És az én hibám volt. Az ember olvassa el az ambuláns lapot, nézze meg, mi van odaírva, legyen ráírva a gyógyszer neve. Na, azt ott megtanultam, legközelebb mostantól már tudom, hogy rá van írva, és azonnal vissza is fizették. Használja jól, ha már van egy ilyen szuper biztosítás. Igen, használjuk jól, és hogy értsük meg, hogy mi után következik. Tehát nem lehet reggel fölkelni és azt mondani, hogy én ma epeműtétet akarok csináltatni, elmegyek, megcsináltatom, kifizetem, és utána begyújtom a számlát a biztosítást. Tehát van bizonyos sorrend, amit be kell tartani, ami teljesen normális, minden biztosításnál ez van. De itt azt látom, hogy ez gördülékenyen megy, kedves, jó a hozzáállás, egyébként árérték arányban szerintem, és én már túl vagyok egy műtéten, tehát jó, ez egy viszonylag kis műtét, de akkor is, tehát túl vagyok egy egész procedúrán ebben a kérdésben. Azért is vagyok itt, hogy próbáljam azt mondani, aki hallgat minket, vagy néz minket, hogy megkereshet engem, én egy hiteles, biztosított ember vagyok, aki boldog ezzel, hogy ez van neki. Mindezek fényében felteszem ugyan a kérdést, ajánlanád-e a Medihealth biztosítását másoknak, és mi lenne a fő indokod? Igen, persze, hogy ajánlanám, egyébként ajánlom is. Mégpedig azért, mert én ezt a biztosítást, ezt én magam kerestem meg. És nagyon sok biztosítást hasonlítottam össze, és néztem meg, hogy mi az, amit én szeretnék. És rájöttem, egyébként el lehet jutni ez a biztosításhoz kacskaringósabb úton is, de a végén az ember úgy rájön, hogy ez az egyetlen biztosítás, amit a Medihealth Magyarországon ad, ami ennyire teljes körű. És nem csak Magyarországra van ez a biztosítás, legalábbis én kiterjesztettem az egész európai kontinensre, és ki lehet terjeszteni ezt további országokra is. Az enyém személyesen az európai kontinensen túl is ki van terjesztve még egy országra, ahova gyakran járok, és az egy jó érzés, hogy tudom, hogy nem csak akkor, hogyha ott járok, és valami történik velem, akkor ott biztosítva vagyok, hanem hogyha mondjuk úgy döntök, hogy én az epeműtétemet nem Magyarországon akarom megcsináltatni, hanem el akarok menni mondjuk egy európai Ausztriába, akkor nem mentünk messzire. Ausztriába, és én ezt ott akarom lezongorázni, akkor ez minden jogom megvan, akkor kimegyek, keresek egy osztrák kórházat, egy osztrák orvossal, vagy egy svájcival, tök mindegy, és a biztosító ezt elfogadja, és nem kérdezi meg, hogy miért nem Magyarországon csináltatod. Azért nem kérdezi meg, mert kifizettem azt, hogy az Európán belül is bárhol lehessen, és ez egy óriási biztonságérzetet ad. Tamás, köszönöm szépen, hogy mindezeket elmondtad, és fantasztikus, hogy ilyen tudatos biztosítás használó vagy. Jó egészséget kívánok! Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen!